azaz a lelki betegek közé. Szoronganak, depressziósak, alvászavarral küzdenek, isznak, hogy csak néhány tünetet említsünk. Az anyagi problémák, a munkanélküliség, a nyomor mind-mind a mentális betegségek rizikófaktorai. Az ezekkel küzdők gyerekein is könnyen úrrá lehet a szorongás, vagyis a következmények hatványozódnak. A gondok tehát nőnek, a probléma enyhítésére pedig éppen a válságra hivatkozva egyre kevesebb pénz jut. László Judit riportja következik. A Pest megyei Diósdon a családok átmeneti otthonában Jászmint és Eriket eteti édesanyjuk. Jászminka, kérsz tojást, te is? Igen? Fújni kell, fújjad, segíts. Összesen 7 család lakik itt, külön szobákban, közös konyhával. 1 évig maradhatnak fél éves hosszabbítással. Ezen idő alatt kell munkát keresniük, gondoskodniuk a gyerekekről, óvodába, iskolába járatniuk a nagyobbakat. Ez játékszabály. A család létszámától függően térítési díjat is szednek. Szóval spórolni kényszerülnek, hiszen a családi pótlékon kívül csak az alkalmi munkákból csurran cseppen valami. De legalább fedél van a fejük fölött, még ha átmenetileg is, és együtt maradhat a család. Mi már másodjára lakunk ilyen átmeneti otthonban, mert kiköltöztünk ott, és 1 év után kiköltöztünk albérletben, a párom ugye kőműves dolgozott, 4 hónapig szép és jó volt minden, aztán a vállalkozó nem fizette ki, ismételten nem tudtuk fizetni az albérletet, és majdnem az utcára kerültünk. Szeretnék dolgozni, és tényleg én nem az a típus vagyok, aki itt hol ül, és most várom, hogy jöjjön valami, de tényleg tegnap egész nap reggeltől estig munkát kerestem, és semmi. Itt jól érzik magukat? Otthonosan legalább? Hát otthonosan. Ez a baj, hogy mi nem tudjuk azt mondani, hogy van otthonunk, ez csak egy átmeneti állapot. És hogy 1 év után mi lesz, az nekünk nincs otthonunk. Ez nagyon rossz dolog, amikor nem tudom azt mondani a gyerekemnek, hogy megyünk haza. Az otthont működtető szeretetszolgálat elnöke azt mondja, korábban is sokan vártak arra, hogy bekerüljenek a fenntartásukban lévő 4 ilyen intézmény egyikébe, ám a válságban azt tapasztalják, mentálisan egyre rosszabb állapotban vannak ezek az emberek, hiszen annyi kudarc éri őket, így többet kell nekik segíteni. A családoknak a minősége, az életviteli minősége már romlott, amikor ide bekerülnek. Tehát ez azt jelenti, hogy mentálisan, gazdaságilag jobban lecsúsztak, és ami nagyon nagy probléma, hogy elszegényedettebbek ezek a családok már, amikor bekerülnek, kevesebbek az erőforrásaik, a saját tartalékaik, ami megnehezíti a kilépést az ezt követő időt, amikor innen már kikerülnek. Ennek a férfinak családi háza volt Budapesten. Nevét nem árulta el, és kérte, az arcát sem mutassuk. 2009. augusztusában a devizahitelet nem tudtuk fizetni, saját lakásunk volt, és sajnos ki kellett költöznünk a lakásunkból. Ez nagyon rossz érzés volt, nem kívánom senkinek, mert sírva hagytuk el a lakást. Amiben benne volt nagyon sok pénzünk, saját pénzünk nekünk is. Csak hát ugye megemelkedett a franknak az árfolyama, és azért nem tudtuk tovább fizetni. Meg is szűntek a munkáink, nekem is, feleségemnek is. 7 hónapig keresek munkát, és sajnos nem vesznek fel. Milyen szakmája van? Hentes is vagyok, meg sofőr is, meg zenész is. Vannak alkalmunkák, amit az ember megcsinál. Volt nem is olyan rég, egy pár, 2 hónapja volt például ilyen árukásás, oda elmentünk, kódfúrás, oda is elmentünk, dolgoztunk. Amit lehet, megcsinálunk. De jó mondom, hogy folyamatos munka, és az ember számíthat arra, hogy kapja a fizetését. Bízik abban, hogy lesz még egyszer családi háza? Nem. Aki ilyenben bízik, az nagyon optimista. Én nem vagyok az. Az otthonban szociális munkás is foglalkozik a gyerekekkel. Buksi, ezután egy bakkecskével találkozik. Hol a bakkecske? Itt a bakkecske. És tervet is készít arra, mit kell tenniük a családoknak, hogy kikerülhessenek az intézményből. Ehhez például takarékoskodniuk kell, félretenniük valamennyi pénzt. Hogy annyi pénz összegyűjjön, hogy akár már az 1 év után, tehát amikor 1 év lejár, legyen annyi pénze, hogy 2 havi kauciót ki tudjon fizetni, és albérletbe tudjon menni, ha más lehetőség nincs. Volt olyan szerencsés eset, nem is egyszer,
hogy önkormányzati lakást sikerült szerezni a családoknak, vagy vannak ezek a falu programok, amikor egy falu befogad egy nagyobb családot, ilyenben is volt már sikerünk 2 alkalommal is. A totyogók, akiket most magukra hagyunk, mert elérkezett a déli alvás ideje, talán érzik, hogy volt-nincs saját otthonuk, ám a műsorunknak nyilatkozó másik szakember azt mondja, a bankoknak tartozó szülők nagyobb bacska gyerekei közül egyre többen szoronganak. Ám nem a tanulmányi eredményük, hanem szüleik adóssága miatt. Azt tapasztalja a gyermek, hogy azok, akik eddig istenek voltak, összeomlanak. Nincs megoldás, nincs kiút. És ennek a legnagyobb veszélye nem az, hogy most itt nincs kiút, hanem az, hogy ugye ők még most tanulják azt, hogy hogyan kell problémákat megoldani. Most alakulnak ki az úgynevezett megküzdési mechanizmusaik, és ezek nem alakulnak ki. Hanem azt érzi a gyermek, hogy tehetetlenség van, nem tudom megoldani a helyzetet, kicsi vagyok, és ezt követően ez majd felnőtt korában aktiválódik. Nem mer majd kezdeményezni, sokkal jobban szorong, nem mer új utakat járni, új feladatokat elvállalni. Ha azt látják a gyermekek, hogy igen, apa és anya most nagyon gondolkodik azon, hogy hogyan oldjuk meg, de látom, hogy ott az erő, látom, hogy akarják, és érzik, hogy meg fogják tudni oldani, akkor a gyermek megnyugszik, és azt tanulja meg, hogy minden helyzetből van kiút. A szorongás mentális betegség, csak úgy, mint a depresszió, az alkoholizmus. Ide sorolják a fóbiákat és az álmatlanságot is. Egy friss európai kutatásból az derült ki, hogy a kontinens lakóinak több mint harmada szenved valamilyen mentális betegségben. Ez 164 millió ember. Kutatók azt is megállapították, hogy a gazdasági válság károsan hat a mentális egészségre. A munkanélküliség hozzájárulhat a depresszióhoz és az öngyilkossághoz. Görögországban például idén csaknem 50%-kal több öngyilkosság volt, mint korábban. Szintén fontos szempont, és szakemberek szerint ez Magyarországon különösen aktuális, hogy minél inkább eladósodott valaki, annál inkább kialakulhat nála valamilyen mentális rendellenesség. Hogyha valaki elveszti a munkahelyét, hatalmas adósságok keletkeznek, nem tudja fizetni a számláit, átéli azt, hogy a családban a családfenntartó már tovább nem tudja támogatni a családot, akkor bizony a reménytelenség állapotába kerülhet, ami kiválthatja azokat a lelki betegségeket, amelyek esetleg bennünk lappangtak, vagy a meglévő problémákat súlyosbíthatja. Egyébként azokban az európai országokban, ahol a bajba jutott adósoknak a bankok, esetleg más szervezetek lelki és egyéb segítséget nyújtottak, jobb volt a törlesztési hajlandóság. Természetesen ettől neki több pénze nem lesz, de racionálisabban tud gondolkodni, észszerűbben tud gondolkodni, hogy milyen megoldásokat találjon. Míg hogyha ezt nem kapja, akkor inkább az érzelmeire hallgat, és sokkal inkább önpusztító megoldásokat talál. A már említett kutatás jelzi, a mentális zavarok kezelése a válságban lévő Európa számára a 21. század legnagyobb kihívása. Ezért is kellene több pénzt áldozni telefonos és másfajta lelki segítőszolgálatokra, az alkoholizmus megelőzésére. Időközben kiderült, itthon a kormány több mint 40%-ot vagy még többet spórolna a mentális problémával és a fogyatékossággal élő embereknek nyújtott szolgáltatásokon, a válságra hivatkozva.